Üdvözlöm, Szetei Gergely vagyok a Mi lesz a üzletből, és ebben a videóban a páraelszívókról fogok beszélni. Működési szempontjából kétféle páraelszívó létezik, a levegő kivezetéses, amikor az összegyűjtött párát, illetve a szagokat kivezetjük a lakáson kívülre, illetve a keringtetéses üzemmódú, amikor egy aktív szennyezőszűrő segítségével megszűrjük azt, és ismét a lakásba juttatjuk. Általában a levegő kivezetéses megoldást szoktuk javasolni, kivéve passzív házakba, illetve olyan helyeken, ahol nem lehet megoldani a levegő kivezetést. Alapvetően felépítésében háromfajta Miele páraelszívó létezik, ezek a beépíthető páraelszívók, ezeket szekrénybe, kürtőbe, vagy pedig a mennyezetbe süllyesztve lehet építeni, sőt van olyan típusa is a Mielének, amit a falba lehet beleépíteni. Vannak mennyezetre építhető szigetelszívók, ezek a mennyezetről lógnak le, illetve vannak fali dekorpáraelszívók, mint például ez a készülék. A mellettem látható készülék egy DA422-4-es páraelszívó. Nagyon egyszerű a használata, amit megszokhattunk már a Miele készülékeknél általában. Egy gombnyomással indul, ilyenkor mindig 2-es teljesítményfokozatra kapcsol be automatikusan. Felhívnám a figyelmet arra, hogy milyen szép halkan működik a készülék. Nálunk a bemutató teremben sajnos nincs kivezetve a levegő, tehát ezt lehet hallani működés közben. Az ember azt gondolná, hogy ilyen teljesítményfokozatnál biztosan nem működik megfelelően a páraelszívó, nincsen ereje, ez egyáltalán nem igaz, hiszen egy A4-es papírt minden további nélkül fel tud emelni ilyenkor is. A készülék egyébként rendelkezik egy bekapcsolható világítással is, ami fokozatban szabályozható a gombnyomba tartásával, illetve megmutatja a zsírszűrő telítettségét is, ilyenkor teljesítményszabályzón villog az aktuális telítettségi szint. Jó, a készülék zsírszűrője egyébként egy nemes acélból készült 8 réteges zsírszűrő, nagyon egyszerű kivenni, egyetlen mozdulattal ezt meg lehet tenni. És ami nagyon jó benne, az pedig az, hogy mosogatógépben is tisztítható, amikor jelez a készülék. Röviden ennyit szerettem volna mondani a Miele páraelszívókról. Nálunk a Miele szaküzletbe vásárolt készülékeket egyébként mi ki is szállítjuk, illetve be is üzemeljük, fel is szereljük őket, tehát ön lakásába használatkész állapotba veheti át tőlünk a készülékeket. Amennyiben bármilyen kérdése lenne, forduljon hozzánk bizalommal. A viszontlátásra!